16 éven aluliak számára nem ajánlott. Amit képtelen vagyok felfogni, az a hűség. Halálosan unalmas lehet életed végéig ugyanazzal az egy férfival lefeküdni. Esténként hazamész, és Már megint ő vár rá. Nem sajnáltam parfümöt ma reggel. Illatozik, mint egy dáma. Ez a hihetetlenül magas tesztoszteron szint. De a maga fajta nők már csak ilyen. És mégis milyen az én fajtám? Intelligens, erős. Mondjuk alsó hangon 4-szer annyit keres, mint én. Szuper! Jó estét! Drágám, nem láttad a pénztárcámat? Nem tudom. A babysitter. Semmi gond. Én nem ilyenre számítottam. Hanem milyenre? Van melle. Ja, mert hogy neked picik a melleid, ez zavar annyira. Picik? Nem szabadod át? Te nem akarod átszabatni a farkadat? A nagy szerszám, az ám az izgató. Komolyan? Felszarvaztak! Elnézést, nem tudok kivenni a szarvamtól az ajtón. Tényleg semmiség az egész. Hozzám jönnél. There's a whole lot of women in me, wondering what I need. I see. Jó estét, Zsák! Szép jó estét! I get crazy sometimes. Na, ők itt a gyerekkori barátaim, akik imádtak. Keresse meg őket. Azért hihetetlen, miket meséltek rólad a gimiben. Mennyire kikapartam volna a szemed. Mekkora egy ribanc voltál. Ordas nagy. Maradj csak ott! Csalódtam benned, azt hittem fiatalabb. De jó a melle. Köszönöm. Szilikon? Nem. Hogy mondod? És ha az? Hát nem is tudtam. Elegem van, Pierre, nő akarok lenni, mert az is vagyok, nem csak anyuka. Az elején bizsergést akarok, szenvedélyt, szivárványt látni, még ha nem is esik. Ezt akarom. Akkor jó itt. Ez minden, amit akarok. És a felesége? Elvált vagyok. Micsoda nők! Hamarosan a mozikban.